Az első kérdés, amit Sólyom László ebben a tanulmányában szemügyre vett, hogy miért van az, hogy az információs szabadságot, illetve az információs önrendelkezési jogot, tehát a személyes adatok védelmét egységként, ikerjogként kezeljük, és kezeli ma is a magyar jog. Azt írja, hogy ennek kifejtése a Német Alkotmánybíróság népszámlálás ítéletében található. Lényege az, hogy aki nem képes áttekinteni, hogy bármely kommunikációs partnere mit tud róla, cselekvési és döntési szabadságában korlátozva van. Aki például bizonytalan abban, hogy átlagostól eltérő magatartását nem jegyzik-e fel, nem adják-e tovább, kerülni fogja, hogy feltűnjön. Ezt mondta ki annak idején a Német Alapjogi Bíróság. Aki azzal számol, hogy egy gyűlésen való megjelenését vagy részvételét egy polgári kezdeményezésben a hatóságok regisztrálják, és ez kockázatos lehet, esetleg lemond a vonatkozó alkotmányos jog gyakorlásáról. Ez pedig nem csupán az egyéni kibontakozás esélyeit, de a közjót is károsítaná, mert az önrendelkezés működési feltétele a polgárai cselekvő és közreműködési képességén alapuló szabad és demokratikus közösségnek. Ebben az ítéletben egyébként megjelenik az információs önrendelkezési jog kifejezés, ami találóbb és kifejezőbb elnevezése annak a jognak, amit egyébként a magyar alkotmányosság adatvédelemnek mond. Hiszen nem pusztán egy védelmi jellegű jogról van szó, hanem egy aktív jogról is. Aktív jog annyiban, amennyiben mindannyiunknak, minden embernek joga van kikövetelni azt, hogy ő maga határozhassa meg, hogy mások mit tudnak róla. Ezt a tanulmányt a következőképpen folytatta Sólyom László. Az információs szabadságot annyiban érinti, mármint a személyes adatok védelme, hogy az adatokhoz való hozzáférés joga részvételi joggá alakulhat át, akár személyes, akár közügyekben. A következő víziót vázolta föl 1987-88-ban. Az infrastruktúra kikerül a nagy szervezetekből, azaz demokratizálódik. A svéd titoktörvény már 1982-ben előírta, hogy az igazgatás automatizálása során úgy kell kialakítani a rendszereket, hogy a lakosság saját termináljára minden olyan adatot lehívhasson, amely nem esik a törvény által meghatározott kivételek alá. A válaszolási lehetőséggel az érintettek beleegyezési joga is új dimenziót nyer. Az eddig túl drága és nehézkes értesítési kötelezettség az adattovábbításról nem csak könnyűvé válik, hanem az adatalany eldöntheti, hogy a továbbításhoz hozzájárul-e, méghozzá az egész rendszer áttekintése alapján kiszámíthatja, hogy neki megéri-e. A technika nem csak a széleskörű információszerzést teszi lehetővé a lakosság számára, hanem az információ felhasználásának ellenőrzését az igazgatásban. Például egy személyi számítógépen szimulálva könnyen megítélhető, hogy a tanács helyesen becsülte el feldöntése hatásait, vagy a megfelelő adatbázison a polgárok csoportjai reális alternatívát dolgozhatnak ki a hivatalos verzióval szemben. Az áttetsző kormányzat így válhat osztott kormányzássá. Ez a részvételi demokrácia víziója a 80-as évek végéről. Arról van szó, hogy ott, ahol átláthatóság van, ott, ahol információs szabadság van, ott, ahol jól informált polgárok vehetnek részt a közügyek megvitatásában, ott érhető el az, hogy valóban az állampolgárok részvételén alapuljon egy demokrácia. Erre azért is van szükség, mert a mai demokráciákban nincs az a politikai nyilatkozat, nincs az a politikai kinyilatkoztatás, amely pótolná azt a legitimációs hiányt, amit egyébként az állampolgárok informálatlansága és részvétlensége okoz a demokratikus intézményekben. Éppen ezért az átláthatóság, az információszabadság egyrészt alapja annak, hogy a magyar polgárok és bárhol a világon a szabad polgárok részt vehessenek a közügyek alakításában. Ez az alapja annak, hogy a 21. század demokráciái úgy újuljanak meg, hogy az állampolgárok részvételén alapuló részvételi demokráciává teljesedjenek ki. Ez az alapja annak,
hogy azok a legitimációs kihívások, amik szerte a bolygón érik a többpárti parlamentáris demokráciákat, ne vezessenek a többpárti parlamentáris demokráciák összeomlásához. Másrészt az átláthatóság a garanciája annak, hogy a különböző parlamentáris demokráciákat ne különböző oligarchák ejtsék fogjul. Ott, ahol néhány oligarha saját kezében tartja, vagy az ő alkujuk a kezükben, markukban tartja a parlamentáris demokrácia díszleteit, ott alig ha beszélhetünk valódi demokráciáról. A legnagyobb fegyver az oligarchák uralmával szemben, a politikai korrupcióval szemben az átláthatóság. Ott, ahol pontosan nyomon követhetjük a pénzek mozgását, ott, ahol nagyon világos az, hogy egy önkormányzati szerv adott esetben milyen magánmegrendeléseket teljesít, ott radikálisan csökken a politikai korrupció nyomása. Ott viszont, ahol nincsen hatékony fegyver, magyarul nincs átláthatóság a politikai korrupcióval szemben, ott a politikai korrupció gyakorlatilag illuzórikussá teszi az állampolgárok valódi demokratikus részvételét. Másfelől viszont az információs önrendelkezési jog kellő védelme szintén biztosítéka annak, hogy a szabad, öntudatos, emberi méltóságukban meg nem sértett polgárok részvételén alapuljon egy demokrácia. Ott, ahol az információs önrendelkezési jog nem biztosított, egyfelől valóban nem tudhatjuk azt, hogy egy-egy kormányzó párt például kiről vezet listákat. Nem csak a Kubatov botrányra gondolok, elég, hogyha visszagondolunk az elmúlt évek történéseire, amikor furcsa események történtek, furcsa kiszivárogtatások történtek, és a mai napig néhány a sajtóban is megjelent titkosszolgálati akciónak, vagy éppen dezinformációnak a hátterét nem tudjuk. Akkor szavatolt a polgárok jól informált részvétele a demokratikus közügyekben, hogyha kellő védelmet kap a polgárok személyisége, információs önrendelkezési joga az állammal szemben, de nem csak az állammal szemben. Akkor, hogyha szabadon lehet különböző portálokon magánemberek legszemélyesebb adatait, privát szféráját kiteregetni, ott egész egyszerűen arról van szó, hogy a személyiség védtelenné válik a külső behatolásoktól. Ott, ahol a személyiség védtelenné válik a külső behatolásoktól, hiszen családi kapcsolatai, telefonszámát és mindenféle más a privát szférájára vonatkozó információkat ki lehet teregetni, ott kellő okkal gondoljuk azt, hogy adott esetben az emberek úgy, ahogy a Karlsruhe-i Alkotmánybíróság erre hivatkozott, sokszor megfontolják azt, hogy egyáltalán érdemes-e és lehetséges-e félelemmentesen a közügyek gyakorlásában részt venni. Rátérve a konkrét törvényszövegre, én is hadd kezdjem magával az intézményi kérdéssel. Tisztelt államtitkár úr, illetve elvileg kétharmados többségben, másrészt viszont, ha jól látom, kisebbségben lévő kormánypárti képviselőtársaim, én nagyon kerülném az önök helyében a független hatóság kifejezésnek az emlegetését. A független hatóság, ez kb. Olyan, mint a kocsacsőrű emlős, tehát én nem nagyon tudom rendszertanilag behatárolni. Ha valami hatóság, akkor nem lehet független. Ha valami hatóság, az azt jelenti, hogy az a végrehajtó hatalomnak a része. Ha valami hatóság, az azt jelenti, hogy az egy kormányzati szerv. Tetszik, nem tetszik, lehet itt varázsolgatni autonóm közigazgatási szervekkel, ezeket önök nagyon szeretik, de hát mégiscsak oda lyukadunk ki, amiről szól a nemzeti együttműködés rendszere, hogy végül is mindenhol, minden pozícióra egyetlen egy ember tehet jelölést, és ez pedig a miniszterelnök. Közbevetőleg megjegyzem, hogy megtehették volna, nem is értem, hogy miért nem tették meg, hogy ezt alkotmányba rögzítik, hogy a Magyar Köztársaságban minden személyi jelölés joga a miniszterelnököt illeti meg. Azért nagyon fontos distinkciót tenni a hatóság és az ombudsman között, mert a hatóság, ami természetesen egyszerűen fogalmilag kizárt, hogy független legyen, valamilyen módon a végrehajtó hatalomhoz kapcsolódik. Akkor, amikor az adatvédelmet és az információs szabadságot, tehát az ikerjogot, az információs jogokat egy országgyűlési biztos védi, akkor az állam tett egy nagyon finom elhatárolást azzal,
hogy alapvetően éppen a végrehajtó hatalom az, aki egyfelől a legnagyobb kísértést érzi arra, hogy a privát szférát megsértse, bár néhányszor némely hírportálok ebben hát versenyre kelnek az állammal, másfelől pedig a végrehajtó hatalomra kell a polgároknak a legnagyobb nyomást gyakorolni annak érdekében, hogy a mindenkire tartozó titkokat felfedjék. Éppen ezért az információs önrendelkezési jog, másrészt pedig az információs szabadság akkor szavatolt, hogyha a mindenkori végrehajtó hatalomtól elkülönült, tehát jó esetben az országgyűlés alá tartozó ellenőrző szerv az, amelyik őrködik az ikerjog sérthetetlenségén. Önök azáltal, hogy az állam alá rendelik, tehát az állam a végrehajtó hatalom alá rendelik elnézést, ennek az ikerjognak a legfőbb őrzését, gyakorlatilag megsemmisítik Magyarországon az adatvédelem és az információs szabadságnak a kellő védelmét. Egész egyszerűen fogalmilag kizárt, és a két jog természetéből eredően kizárt, hogy egy hatóság el tudja látni ugyanazt a védelmi feladatot, amit egyébként egy országgyűlési biztos el tud látni. Szerintem ezt államtitkár úr ugyanolyan pontosan tudja, mint én. Én azért kezdtem ezzel az érveléssel, mert alapvetően én abban egyetértek itt a leginkább a kormánypárti képviselőtársaimmal, illetve miniszterelnök úrral, hogy nem szerencsés, hogyha egy magyar jogintézmény mellett, vagy egy magyar jogi megoldás mellett azzal érvelünk, hogy de hát Európában ezt így szokás. Éppen ezért én igyekeztem alapvetően morális érvekkel, illetve jogtörténeti érvekkel igazolni azt, hogy miért helyes az, hogyha egy a végrehajtó hatalomtól független szerv örködik az információs szabadságon, illetve az információs önrendelkezési jogon. Tehát azért amellett én sem mehetek el szó nélkül, ha már Novák előtt sem tette, aki egyébként az Európai Uniónak nem nagy barátja, hogy ez a megoldásuk, hogy beszántják az adatvédelmi biztos intézményét, hát ez kőkeményen ütközik a 95/46-os LK irányelvvel. És hogyha ezzel kapcsolatban még néhány hónappal ezelőtt kételyek lettek volna kormányzati oldalon, a március 9-i Európai Bírósági Ítélet az Európai Bizottság kontra Németország ügyben eléggé világossá tette, hogy a végrehajtó hatalomtól elkülönült őrszemnek a felszámolása sérti az Európai Unió Magyarországra nézve is kötelező előírását. És hát még egy inkább hazai jogi és előre vetített momentum. Önök 2009 végén kötöttek egy piszkos paktumot az akkor kormányzó szocialistákkal, és a MSZP-Fidesz megállapodásnak köszönhetően Magyarországon továbbra sem egy jogállami titoktörvény van. Az LMP azt kezdeményezte, illetve azt kezdeményezi, hogy egy olyan titoktörvényünk legyen, ahol egy független intézménynek lehetősége van arra, hogy a túltitkosítást adott esetben bírói fórum elé vigye. Azáltal, hogy önök az alaptörvényükben megsemmisítették az adatvédelmi biztos intézményét, gyakorlatilag elejét vették annak, hogy bárki megkérdőjelezze az MSZP és a Fidesz piszkos paktumát arról a titoktörvényről, ami 2009 végén született. Hiszen egy demokratikus jogállami titoktörvénynek az egyik legalapvetőbb ismérve az lenne, hogy létezik egy független szerv, ami az indokolatlan titkosításokat bíróság elé tudja vinni. Arról, hogy önök egyáltalán mennyire veszik komolyan az információs önrendelkezési jogot, és egyáltalán mennyire vennék komolyan azt az úgynevezett független hatóságot, aki természetesen Orbán Viktortól függ, arra a legbeszédesebb példa az, ami a mai napon történt. Az adatvédelmi biztos bíróságig vitte a hódmezővásárhelyi polgármester, hát történetesen a Fidesz frakció vezetőjének azt a húzását, hogy egyfajta szégyenlistára tett bizonyos szociális segélyre jogosult, vagy arra abban részesült személyeket hódmezővásárhely polgármesteri hivatalában. Ezt a szégyenlistát ma, a mai napon
a Magyar Köztársaság arra hivatott bírói szerve is jogellenesnek minősítette. Erre az önök frakció vezetője úgy reagált, hogy ő természetesen nagyon köszöni Júri András adatvédelmi biztos fáradozását, és természetesen tiszteli a bíróságokat, mégsem kívánja végrehajtani a bíróság jogerős ítéletét, és mégse kívánja levonni a megfelelő jogi konzekvenciákat egy jogerős bírói ítéletből. Magyarul, Magyarországon egy olyan párt kormányoz, amelyiknek a frakció vezetője akár a személyes adattal visszaélés büntetét is kockáztatja, csak azért, hogy megmutassa azt, hogy ő fölötte áll a törvénynek, fölötte áll nem csak az adatvédelmi biztosnak, hanem a magyar bíróságoknak is. Na, ez az önök viszonya a jogállamhoz, az alkotmányossághoz, az adatvédelemhez. Ezért teljesen hiteltelen, groteszk az, amikor itt önök független hatóságról hadoválnak. Önök az országgyűlés szervét nem tartják tiszteletben, önök a bíróságokat nem tartják tiszteletben, az önök frakcióját egy olyan polgármester vezeti, aki nagy nyilvánosság előtt kijelenti, hogy nem hajlandó a független bíróságoknak adatvédelmi ügyben hozott ítéletét végrehajtani. Szégyeljék magukat! Ez a törvény, ha százalékban akarom megmérni, akkor azt mondom, hogy nagyobb részt megfelel a kívánalmaknak, de néhány ponton súlyos merénylet az információs szabadság ellen, és súlyos merénylet az információs önrendelkezési joggal szemben. Mielőtt a részletekbe belemennék, az általános megjegyzések között egyrészt szeretném megemlíteni, hogy bár ez nyilván a következő ciklusban többségben lévő oldalnak egy könnyebbséget jelent, de mégiscsak visszalépés, hogy az alapjog, egy alapvető jog gyakorlásáról szóló törvényt önök kivesznek a minősített többségi körből. Másrészt önök megszüntetik az adatvédelmi törvénynek a kódex jellegét. Megszüntetik azt a jellegét, hogy átfogóan és más törvényekre nézve is adott esetben kötelező iránymutatást adva szabályozza ez a törvény az információs jogokat. Az információs szabadsággal szembeni legsúlyosabb merénylet viszont az a közérdekű adat definíciójából világlik ki. A jelenleg hatályos törvény, hogy én is a társaság a szabadságjogokért véleményeit idézzem Novák előtt képviselőtársamhoz hasonlóan, aki egy dicséretes liberális fordulatot hajtott végre. Ugye a helyzet az úgy áll, hogy jelenleg arról van szó, hogy közérdekű adat, most nem szabatosan fogom a törvényt felolvasni, közérdekű adat minden az adott szerv kezelésében lévő, személyes adatnak nem minősülő információ. Ez egy nagyon lényeges szabály, és egy nagyon, az állampolgárbarát szabály. Ennek alapján lehetett, tisztelt államtitkár úr, jogvédő szervezeteknek sorozatban pert nyerni, például a Gyurcsány kormány különböző intézményeivel szemben, amit önök igen lelkesen üdvözöltek. Ha ugyanakkor a jelenlegi szabály lép hatályba, ami azt mondja, hogy a különböző közfeladatot ellátó szervek személyek kezelésében lévő és tevékenységére vonatkozó vagy közfeladatának ellátásával összefüggésben keletkezett adat lehet csak közérdekű adat, akkor önök drasztikusan szűkítették a nyilvánosságot. Ez azt jelenti, hogy a különböző önkormányzati umbuldájukra nem derülhet fény. Azt jelenti, hogy önök szabad elvonulást adnak például Medgyes Tamásnak. Az esztergomi vagy más fideszes önkormányzatok különböző bulijait, ha hatályba lép ez az adatvédelmi törvény, nem lehet többé nyilvánosság elé tárni. Számos olyan pert tudok említeni, amit meg lehetett nyerni a Gyurcsány kormány különböző intézményeivel szemben a jelenleg hatályos törvény alapján, de garantáltan elveszítenénk a nemzeti együttműködés információs szabadságot korlátozó törvénye alapján. Ez a helyzet, államtitkár úr. Lehet itt hangosan kiabálni a Lázár frakcióvezető úrnak, hogy itt ők a politikus bűnözőket akarják megvédeni, ugye a különböző büntetőeljárási garanciák lebontásával. A helyzet viszont úgy áll, hogyha önök így ezt a közérdekű adat definíciót elfogadják, az egy világos mondás arra, hogy a Fidesz Magyar Polgári Szövetség a kereszténydemokratákkal nagy egyetértésben a tolvajok és a politikus bűnözők oldalára állt.
Ezzel a definícióval önök elejét veszik annak, hogy bármilyen sötét ügyletre, ami akár állami, akár önkormányzati szerveknél történik, fényt lehessen deríteni a jövőben. Ez egy nagyon világos beszéd, államtitkár úr, egyenes folyamánya annak, amit itt önök tavaly június óta, a vagyontörvény módosítása óta az átláthatóság szűkítése érdekében elkövettek. A másik súlyos terület az az információs önrendelkezési jogot érő kihívás. Azt a példátlan lépést teszik meg ebben a törvényjavaslatban, gyakorlatilag kiüresítik az információs önrendelkezési jogot, hogy a jövőben lehetőséget biztosítanak arra is, hogy akkor, amikor törvény ugyan nem írja elő, és az érintett nem adja hozzájárulását a személyes adat kezeléséhez, akkor is lehessen személyes adatot kezelni, hogyha úgymond lehetetlen a hozzájárulás beszerzése vagy aránytalan költséggel járna. Államtitkár úr, hát legalább eseteket soroljanak föl, ami indokolja egy ilyen kitételnek a meglétét. Nem tudok ilyet, államtitkár úr. Nem életszerű erre hivatkozni, hogy az elmúlt 18 évben tömegével akadályozta volna bizonyos szerveknek a törvényes működését az, hogy aránytalan költséggel jár a hozzájárulás beszerzése, vagy lehetetlen megszerezni a hozzájárulást. Hogyha lehetetlen valakinek megszerezni a hozzájárulását ahhoz, hogy az ő személyes adatait kezelje valaki, akkor nem kell kezelni személyes adatot, főleg nem különleges adatot. De tovább megy a törvény, mert azon kívül, hogy megnyitják a kaput, hogy bármikor bárki, bárkinek a személyes adatát kezelje, hiszen ezek gumifogalmak, gumikategóriák. A másik az, hogyha valaki visszavonja azt a hozzájárulást, amit mégis megadott, akkor nyitottak egy kis kaput arra, hogy mégis, hogyha ez az adatkezelő jogai, jogos érdekei érdekében szükséges, a hozzájárulás visszavonása ellenére is tovább lehessen kezelni a személyes adatot. Én gondolom, hiszen már semmit sem csodálkozom azóta, hogy itt önök, ugye már kormányprogramban is az önöknek baráti tőkés körökre hivatkozva fogalmazták meg a gazdasági céljaikat, hogy azt gondolom, hogy itt a kormányzat körül nyilván sertepertél épp elég olyan cég, amelyiknek szüksége van arra, hogy folyamatosan közvetlen üzletszerzésre könnyedén és gördülékenyen használhasson fel személyes adatokat, és gondolom, hogy ezeknek az üzleti köröknek kívánnak kedvezni. Egész egyszerűen erre más racionális magyarázat nincsen. Megint csak egy olyan korlátozást hajtanak végre, amire egyébként életszerű indokot az elmúlt 18 év gyakorlatából, akár bírósági, akár ombudsmani gyakorlatából nem tudnak felhozni. És hát még egy hiányosságot szeretnék viszont felemlíteni, ami egy fájó hiányosság. Fideszes képviselőtársam említette az úgynevezett személyi számos alkotmánybírósági határozatot, a 15/91-eset, ami gyakorlatilag forradalmasította az információs önrendelkezési jogot Magyarországon, és megelőlegezte a 92-es adatvédelmi törvényt. Ez az alkotmánybírósági határozat ugye azért mondta ki, illetve a következők miatt mondta ki a személyszám használatának az alkotmányellenességét. Ez teljesen kiszolgáltatja az államnak az adatalanyokat, átvilágíthatóvá teszi magánszférájukat, továbbá egyenlőtlen kommunikációs helyzetet eredményez, amelyben az érintett nem tudja, hogy az adatfeldolgozó mit tud róla. Ebben az alkotmánybírósági határozatban a személyiség profil kialakításának a tilalmát mondta ki az alkotmánybíróság. Arról van szó, hogy az egységes és teljes körű személyazonosítónak a használata az, ami alkotmányellenes. Az úgynevezett személyi számmal lehetősége volt az eredeti összefüggésekből szükségképpen kiragadott adatokból összeálló úgynevezett személyiségprofil kialakítására az államnak, amely a személyiségi jogokat különösen sérti, és amelynek elkerülése az egyes adatfeldolgozások jogszerűsége megítélésénél alapvető szempont. Az a helyzet, hogy addig, amíg a hatályos adatvédelmi törvény generálisan kimondja a személyiségprofil kialakításának, tehát az egységes és teljes körű személyazonosító jel alkalmazásának tilalmát, ez a törvény ezt a tilalmat nélkülözi. És még egy súlyos hiány,
ami már tegnap itt az úgynevezett sporthuliganizmusról szóló nagyívű törvényjavaslatuk kapcsán felmerült, hogy a hatályos törvény még rendelkezik arról, hogy csak akkor lehet személyes adatot harmadik ország felé továbbítani, hogyha a harmadik országban a személyes adatok megfelelő védelmi szintje biztosított. A jövőben a Magyar Köztársaság egyébként ez is felvet uniós jogi problémákat. A Magyar Köztársaság nem fogja megkövetelni az adat továbbításnál azt, hogy az a harmadik ország, ahova mondjuk szurkolóknak a személyes adatait továbbítják, rendelkezzen a személyes adatok megfelelő védelmi szintjével, akár technikai, akár jogi értelemben. Összességében én úgy látom, hogy ez a törvény, amit idehoztak a ház elé, sürgősséggel természetesen, mint mindent, ez egyfelől tovább viszi a centralizált demokráciának azt a vízióját, azt a negatív vízióját, amiből egyenesen következik az, hogy az állampolgár ne nagyon kutakodjon az államélet szereplői iránt, ami tovább viszi azt a gondolatmenetet, hogy itt alapvetően a centralizált államnak van joga tudni a polgárairól, és ennek alapján tud majd nyilván megfelelően gondoskodni, megfelelő közmunkára szorítani embereket. Másfelől viszont arról, hogy mondjuk az önkormányzatok vagy bizonyos kormányzati szervek mit, hova szerveznek ki, milyen megrendeléseket adnak, milyen hatástanulmányokat szereznek be, erre többé nem lesz joga. Erre többé nem lesz joga a polgárnak. Másik oldalról pedig önök az információs önrendelkezési jogot szűkítik egyrészt a 15/91-es alkotmánybírósági határozatból folyó tilalomnak az eltörlésével. Lesz lehetőség arra, legalábbis az adatvédelmi törvényből kiindulva, hogy egy egységes személyazonosító jellel önök a nemzeti együttműködés rendszerén belül egy orwelli államot alakítsanak ki, hiszen lesz lehetőség az adatvédelmi törvény alapján ilyen egységes és teljes körű személyazonosító jel alkalmazására. Nincs benne ez a tilalom, ami a 92-es adatvédelmi törvényben benne van. Másfelől pedig nagyon fontos korlátokat oldanak fel, olyan korlátokat, amik eddig megbízhatóan védték az információs önrendelkezési jogot, hiszen ezt követően lesz kibúvó az adott személy hozzájárulása alól, és lesz kibúvó a különböző üzleti szervek érdekében. Én végezetül a hozzászólásom elején már idézett úttörő tanulmányból szeretném idézni Sólyom Lászlónak a záró gondolatát 1988-ból. Az áttekinthetetlenül hagyott információs helyzettel olyan észrevétlenül fogy el a szabadság, ahogy a tiszta víz és a tiszta levegő is elfogyott. Köszönöm szépen. Lendva Ildikó képviselőasszony következik, MSZP. Őt követi majd Hegedűs Lórát. Köszönöm a szót, tisztelt. Bocsánat. Köszönöm a szót, tisztelt alelnök úr. Tisztelt ház! Az adatvédelem és az információs önrendelkezés iránti érzékenység egy új típusú érzékenység a modern társadalmakban. Összefügg azzal, hogy fokozatosan erősödött világszerte és Magyarországon is az autonómia, a személyi autonómia és az önrendelkezés iránti igény, de összefügg azzal is, hogy normális demokráciák esetén, normális társadalmak esetén nő a jogos igény a közösség ügyeinek megismerésére. Különösen ilyen típusú helyzetben, amiben mi élünk, ahol ennyi társadalmi konfliktus veszélyezteti az emberek önrendelkezését, nagyon-nagyon fontos, hogy legalább az információs önrendelkezés joga ne sérüljön, hanem a lehetőség szerint szélesedjék. De az egy ilyen országban kezdetű mondatot más értelemben is folytathatnám. Egy ilyen országban, ahol mindnyájan, gondolom, sajnálattal tapasztaljuk a politikai passzivitás erősödését, a közélettől való elfordulást, különösen fontos, hogy a közérdekű adatok kezelése és az ahhoz való hozzáférés ne tűnjön valami fajta úri huncutságnak. Ne nézzen ki, hogy az állam csak trükközik a törvénnyel, és nem növeli, hanem csökkenti a közérdekű adatokhoz való hozzáférést. Márpedig
Ezeket a veszélyeket, amik a mi országunkban különösen fennállnak, de világszerte jellemzők az információs társadalma kiépülésével, ezeket a veszélyeket ez a törvény nem jobban hárítja el, mint a korábbi adatvédelmi rendelkezések, hanem sajnos kevésbé. Végül is az adatvédelem arra való, hogy korlátozza az állam vagy mások információs hatalmát, ennek a hatalomnak a hegemóniáját. Hogy ne lehessen az, hogy nem ismerhetem meg, amihez közöm van, viszont az állam nagy testvérként megismerhesse azt, amihez nincs köze. Az a jó törvény, amelyik ezt a kettős védelmet erősíti, megvéd engem attól, hogy a nagy testvér betekintsen különböző adataimba, de lehetőséget ad arra, hogy az állam vagy akár a gazdasági hatalmak ne védhessék meg magukat túlságosan és visszaélve túlhatalmukkal a nyilvánosságtól és az állampolgár betekintési jogát.